Mai filmünkben a Béli-hegység szoros ölelésében fekvő Menyházára, Arad megye bájos szépségű, csendes és nyugalmat árasztó, szép magyar múlttal rendelkező hegyi üdülő és fürdőtelepére, klimatikus gyógyhelyére látogatunk, amelynek egyes épületei, sétányai monarchiakori eleganciájának mára már megkopott nyomait hordozzák. A hegység nyugati részén, az Alföldről könnyen elérhető rövid, szűk Menyháza vagy Monyászapatak völgye rejti Arad megye egyetlen, a 19. század vége óta Nagybecsben tartott üdülőhelyét, a 290 méter magasságban fekvő Menyházát, a Béli-hegység gyöngyszemét. A többségében románok által lakott, mintegy 1000 fő lakossággal rendelkező Menyházához legközelebb fekvő, pár ezer fős kisváros Borossebes, a megyeszékhely Arad pedig mintegy 100 kilométerre található. A magyar határ Gyula városa felé közúton 100 kilométer távolságra van. A 19. század elején, még magyar időkben egy ott járt kiránduló leírása úgy jellemezte Menyházát, hogy valóban csodálatos, hogy itt a Nagyalföld szomszédságában illi paradicsomszerű hely van. Kellemes séták, pihentető csend, tiszta hegyi levegő, szélmentes völgy, régi eleganciájú villaépületek, szállodák, gyógyvíz, kisebb-nagyobb hegyi túra, közeli barlangok, csónakázótó, strand, márványbánya, tavirózsák, pecázás, sátorozás, piknikezés, egy új kilátópont, csörgedező patakok, cáránemlékek várják a kiesfekvésű Menyházára látogató, pihenésre vágyó vagy aktív vagy egyszerűen csendes pihenésre vágyó turistákat. Menyháza egyik nagy előnye, hogy félórás kellemes sétával bejárható a korábbi években rendbe hozott takaros központja. Ez a kis, emberi mértékű üdülőtelep meg tudta őrizni természet közeliségét és nyugalmát. Menyháza, ez a csendes hegyi település, tulajdonképpen két részből áll, a kis, korábbi bányászfalucskából, amely délebre, a völgy lejjebb eső, nyíltabb részén fekszik, és a üdülőtelepből, mely a völgy legszűkebb részén és ebből jobbra kiágazó, még keskenyebb völgyecskében fekszik. Ez a másik nevezetes patak, a langyos gyógyforrásokat rejtő fürdőpatak az egykori fürdőház illetve a medvebarlang irányában található. A helyi gyógyforrásokat már 1597-ben is említik, a törökök is használják a hódoltság idején. 1886-ban szerez gyógyfürdő minősítést az akkor még szerény feltételeket kínáló fürdőhely. A fürdőtelepen túl a völgyben a vashámor maradványa emlékeztet a település 18. századig visszanyúló ércbányász múltjára, csak úgy, mint a völgyben feljebb haladva a régi, felhagyott márványbánya. Menyháza környékén már a 18. század elejétől bányáztak különösen jó minőségű vasércet. A település igazi fejlődését gróf Wenckheimer Frigyes indította el, aki 1891-ben megvásárolta a települést is magában foglaló uradalmat. 1887-ben nyitotta meg a híres Vörösmárvány bányát, valójában azonban nem Vörösmárványról, hanem vöröses színezetű mészkőről van szó. 1893-ban indult meg a Borossebest Monyászával összekötő 22 kilométeres keskeny nyomközű vasút elsősorban ipari céllal és megkezdődött a fürdőélet fellendülése a fürdőház felépítésével és számos villa is épült. Az Arad megyei úri közönség kedvelt üdülőhelyévé vált. Manapság modern, több medencés strandfürdő is található a településen és több szálloda is kínál gyógyvizes medencés kezelést.
A villákkal, hotelekkel, motelekkel beépített üdülőhely, egykor Cárán Gyula, a turistaapostol téli lakhelye, szép kirándulások színhelye kiindulópontja. Számos jelzett turistaúton járhatjuk be a környező hegyeket. A Márványbánya közelében nemrég egy kilátópontot alakítottak ki, szép panorámát biztosítva a völgy Remenyháza irányában. Szép túrákat tehetünk, északnyugati irányban például a Gaudeamus ház térségébe, meg a szemet gyönyörködtető Tarnóci-rét, Tinolszakarszt-fennsíkra és az 1098 méter magas Nagyarad-Izoly csúcsra vagy a Gerincen tovább a hegység legmagasabb csúcsát, az 1112 méteres Szártetőt is meghódíthatjuk. Keleti irányban a látványos Vaskohi karston át egészen a Bihar hegység lábainál fekvő Vaskohig túrázhatunk. Menyháza közelében kisebb barlangokat, mint például a Denevér-barlang, a Malom-barlang vagy a Medve-barlang, a barlangászok további barlangokat és rombolyokat kereshetnek fel. Érdemes a közeli Déznavár romjait is meghódítani a szép kilátás miatt. Ott egy kisebb Via Ferrata pálya is várja a vasas utak szerelmeseit. A várkedvelő turisták a térségben találják a 44 kilométerre lévő Borosjenői várkastélyt, amely jelenleg felújítás alatt áll, és a 74 kilométerre lévő Világosi vár romjait is. A 70-es, 80-as években készült színes képeslapok idillikus mennyházai hangulatával búcsúzunk most Menyházától, e csendes üdülőhelytől, de közben felidézzük a településen közelmúltban megvalósított fejlesztéseket. Immáron teljesen felújított közúton érhető el Menyháza, és egyre szebb az üdülőtelepülés összképe is. Az elmúlt 50 évben először mondható el, hogy Arad és Menyháza között 1 kilométernyi korszerűsítetlen megyei út sem maradt.
A szállodák sok esetben a nyugdíjasok gyógykezelését szolgálja, de mindenki megtalálja itt a számítását, aki egy nyugodt, hegyi településen szeretne pihenni vagy kirándulni. Az üdülőhely régi módi ritmusban lüktet, de sokak számára éppen ez a csend és nyugalom indokolja az itt tartózkodást. Itt messzire elszakadhat a város zajától, évente csak egyetlen zenei fesztivált rendeznek és van egy nagy sikerű palacsinta fesztivál is nyaranta. A megye legfestőibb strandja, fenyőfákkal őrzött, kifogástalan angol pázsitú parkban várja a strandolókat. Nagy medencék, tiszta víz, igazi üdülőhelyi élet, Menyháza talán legélénkebb és legturisztikaibb helye e strand. Nemrégiben megnyitották a közeli medve barlangot is a látogatók előtt a fürdővölgyben. Felmehetünk az új kilátóhelyre a Márványbánya közelében, ahonnan szép panoráma nyílik a völgyre. Ide és a bányához helyi turistajárat is üzemel hétvégenként. A 2017-ben az emlékezetes, halálos áldozattal is járó hatalmas vihar után a fadöntések miatt lezárt turistautakat ismét megnyitották. A turisták új kedvence a kalandpark, a község alpolgármestere, Doru Miron kezdeményezésére kialakított létesítmény. A park a tó tavirózsás övezetében található, és egyenként 70 méteres átcsúszópályából és még 2 további útvonalból áll. Felújítás alatt áll a Moneasa Hotel, amely 3 és 4 csillagos szobákkal és korszerűsített kezelőbázissal rendelkezik majd, a medencét közvetlenül a kútból származó vízzel fogja használni, nem keringtetett és klórmentes termálvízzel. A diákoknak pedig itt van az ország egyik legmodernebb és legszebb iskolai tábora, a Menyházai Ifjúsági Tábor. Sajnos a majdnem teljesen lebontott Wenkheim-féle fürdőház felújítása, újbóli felépítése csak tervek szintjén maradt.